Sziasztok! A mai videóban lesz autó, gyomírtás, tyúkok, fűvágás, vagy hát széna előállítás a tyúkoknak, és spoiler, egy darab tojás. Az új nézőknek ez egy olyan csatorna, ami autótesztekkel indult, aztán átálltunk erre az állat-növényvonalra. Én egy nehézgépkezelő vagyok, aki kiköltözött falura, és elkezdtem kicsiben gazdálkodni. Ennek a napi eseményeit követhetitek itt nyomon, és nagyon örülök nektek, hogy ilyen sokan vagytok, még ha a sok az relatíve fölfér egy Ikarusra, akkor is. Ugye, ahogy a régi mondás tartja, 1-2 sok, tehát 3-tól én már jó vagyok. Az, hogy letettem a fükaszát annyira, hogy beindítsam a kamerát, és a seggemhez folyt a benzin. Nem tudom honnan. Na tehát. Hallom a szomszédban is valaki éppen nyírja. Én pedig ezt a telefont megpróbálom betámasztani két fa közé. Állvány helyett. Hogy? I'm in danger! Úgy. És eltelt pár hónap. És lásd csodát, a tyúkok most már megismerik a zöldet. Már cipegetik. Na, amíg ők itt csipegetnek, megnézzük, van-e tojás. A szokott helyén nincs, de én gyanítom, hogy talán, hopp, hogy elkezdtek máshova tojni. Hát jó. Ki a kicsit nem becsüli, a nagyot nem érdemli. Lassan, már csak megindulnak most már. Egy kis teherautóval foglalkozás. Ugyanis van egy ilyen fantasztikus találmány. Beépítettem egy ilyen áramtalanítót, amit ha megfeszítesz, akkor áram alatt van az autó, és ha lelazítasz, akkor áramtalanítva van. Ezzel megspórolva azt,
hogy ne kelljen villáskulcsokkal, meg ilyesmivel hadrásszam a motortérbe. Továbbá növényfronton elérték a karó tetejét a paradicsomok. A paprikák annyira nem sietik el a dolgot. Az áfonya szinte nem is akar nőni. Eper majd talán, ellenben a málna. De nézz. Nice. Málna már van. Alternatív gyomírtó, harmadik nap. Hát ez bizony elég erősen kisárgult. Úgy néz ki, hogy működik a dolog. De nem úgy néz ki, mint ami tovább akarna élni, úgyhogy... Hát igen. Eddig működik a dolog. Nagyon remélem, hogy ez bevált módszer lesz. Meglátjuk. Ha nem láttátok volna, akkor nézzétek meg az előző részt, amiben az alternatív gyomírtásról van szó. És akkor képbe helyezhetitek magatokat, hogy mivel permeteztem le. Langyos vízzel. A ház előtt pedig gyönyörűen beérett a megy. Apró szemű megy. Annyira nem fanyar, hogy összehúzza az arcom. De hát az úr adta, én meg elvettem. De hát ezért csináljuk, nem igaz? Egyébként kísérletként ez a növény kapott egy réteget az anyagból, és hát látjátok, ahova kicsit kevesebb jutott, ott zöldebb, ahol egy kicsit több, ott rögtön feladta a küzdelmet. Úgyhogy ez valószínűleg egy működő ötlet. Majd alkalmattán használjuk tovább, ha kell. Ha meg nem, akkor még jobb. Ennyi lett volna a mai adásunk. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!